Buenas tardes, bienvenidos al Instituto Cervantes. Mindenkit Isten hozott itt a Cervantes intézetben. Querida Silvia, querido Joan, Alvaro, queridos amigos, amigas, el Instituto Cervantes participa un año más en el Budapest Photo Festival, presentando en esta ocasión el trabajo fotográfico de Joan Alvaro, Las baladas del Corán, definido por el propio creador como un ensayo fotográfico, con reminiscencias de novela de aventuras a medio camino entre el documental y el viaje imaginado. Üdvözlök mindenkit, kedves Szilvia, Joan, barátaink, hogy itt vagytok velünk. A Cervantes Intézet ismét részt vesz a Budapesti Fotófesztiválon, és ez alkalommal Joan Alvaro Koral Balladák című munkáját mutatja be. Az alkotó egy kalandregényre emlékeztető fotográfiai esszéként definiálta a munkát, amely félúton van a dokumentum és az elképzelt utazás között. Joan Alvaro, nacido en Altea en 1979, es un fotógrafo residente en Barcelona desde el año 2005. Su trabajo se centra en proyectos a largo plazo con un enfoque antropológico sobre el carácter sagrado de la naturaleza y su relación con las creencias del hombre. Joan Alvaro 1979-ben született Alteában. 2005 óta Barcelonában él. Munkáinak középpontjában hosszú távú projektek állnak, amelyek antropológiai fókusza a természet szentségére és annak az ember hiedelmeivel való kapcsolatára irányul. Se puede encontrar su obra en colecciones públicas y privadas de Alemania, Estados Unidos o España. Sus proyectos se han expuesto en galerías y festivales de fotografía de varios países y se ha publicado en medios internacionales. Munkái köz- és magángyűjteményekben találhatók Németországban, az Egyesült Államokban és Spanyolországban. Projektjeit számos ország galériáiban és fotófesztiváljain állították ki. Esta exposición que hoy presentamos fue producida por nuestro centro, el Instituto Cervantes de Belgrado, en Serbia. Ahora la presentamos aquí en Hungría y posteriormente será presentada en Bucarest, Rumanía. A most bemutatott tárlatot Belgrádban hoztuk létre, Szerbiában, Budapest után majd Bukarestbe utazik tovább a kiállítás. Como podrán ver, es una exposición especial, es una exposición en la cual hay relatos, hay historias, hay mitología, hay imaginación y yo creo que es cierto que, como él me explicaba cuando llegó, es una exposición que se abre a múltiples interpretaciones y múltiples historias. Ez, amint láthatjátok, különleges kiállítás, hiszen teli van elbeszélésekkel, történetekkel, mitológiával, és ahogy mondta nekem az alkotó maga is, és valóban így látom, hogy nagyon sokfajta értelmezésre ad lehetőséget, nagyon sok történet bontakozik ki a képekből. Gracias a Joan Alvaro por acompañarnos, gracias a Silvia Muxi y a todo el equipo del Budapest Photo Festival por su trabajo de la promoción de la fotografía contemporánea en Hungría. Köszönjük Joan Alvadónak, hogy velünk van, köszönjük Mucsi Szilviának a Budapest Fotófesztivál részéről, és az egész csapatnak, hogy a kortárs fotóművészet magyarországi népszerűsítésében részt vesznek. Szeretettel köszöntöm Önöket a Budapest Fotófesztivál nevében. Nagyon örülök mindig, mikor itt lehetek a Cervantes Intézetben, hiszen a kezdetektől fogva tart ez a csodálatos együttműködés. Doy la bienvenida y saludo a todos cordialmente aquí en nombre del Budapest Photo Festival. Siempre estoy muy contenta si puedo estar acá porque desde los principios tenemos una colaboración maravillosa con el instituto. Itt a Cervantes Intézetben mindig valamilyen különleges fotókiállítást láthatunk, és azt hiszem, hogy a 8 év alatt ez az egyik kedvencem, amit most itt látunk, mert nem csak a fotónak a valóság ábrázolás síkjáról mesél, hanem sokkal mélyebb művészi kifejezésről. Aquí en el Instituto Cervantes siempre podemos disfrutar de unas exposiciones fotográficas muy especiales. Desde siempre fue así. En los 8 años que llevamos con las ediciones fotográficas, puedo decir que esta es mi predilecta, esta exposición, porque lo que vemos aquí es un enfoque realista, pero que también da oportunidad a unas dimensiones mucho más profundas en lo que es la interpretación artística. Ezáltal a kiállítás által láthatjuk igazán, hogy a fotográfia nem csak dokumentál, hanem elemel és mesél, hogy a fotográfiával mennyire mélyen lehet történeteket elmondani,
olyan történeteket is, aminek tulajdonképpen csak a kiinduló pontja valós, a többi pedig a képzelet szüleménye. Aquí podemos ver en esta exposición que las fotografías nos sirven, por una parte, para documentar la realidad, pero fuera de esto nos elevan y nos pueden contar y relatar historias, porque lo que es la historia, la realidad, es el punto de partida que después da lugar a la imaginación. Joan kiállítása úgy érzem, hogy nem csak ebben a csodálatos tenger alatti világba kalauzol el minket, hanem az emberi történetek és az emberi mesék világába is, és nagyon örülök, hogy ezt én most itt láthattam. Esta exposición de las obras de Joan me parece que nos presenta un mundo maravilloso, submarino, y fuera de ello nos cuenta cuentos humanos, historias humanas. Y muchas gracias por habernos presentado tus obras, Joan. Köszönöm szépen. Gracias. Bueno, buenas tardes. Muchas gracias a todos por haber venido. Jó napot kívánok! Örülök, hogy eljöttetek. Köszönöm szépen. Siempre que expones lejos de tu casa y viene gente que no son tu familia y amigos, es muy de agradecer en la exposición. Amikor ugye távol otthonról állítjuk ki a munkáinkat, és nem a család és a barátok jönnek el, akkor a különös köszönetet érdemel mindenki, aki érdeklődik. Voy a hacer una explicación bastante corta, o tan corta como pueda, del trabajo, y en cambio dejaré un poco de espacio por si la gente tiene preguntas. Animo a que quien quiera continuar pueden iniciar un poco de conversación. A magyarázatomat a lehető legrövidebbre szeretném fogni, hogy teret adjak annak, hogyha bárkinek kérdése van, akkor azt is meg tudjuk hallgatni, meg tudjuk vitatni. El trabajo que presentamos aquí hoy es el proyecto Las Baladas del Coral. Yo lo he fotografiado entre 2022 y 2023, pero principalmente en 2022. Amit látunk, a Koral balladák címet viseli, alapjában véve 2022-2023 alatt készítettem a felvételeket, zömében 2022-ben. Y el trabajo sucede solo en una localidad, en Cadaqués, y el proyecto se inició con una invitación para realizar una residencia artística con el Festival de Fotografía en Cadaqués. A fotók egy településen készültek, a neve Cadaqués. Onnan indult a projekt, hogy meghívtak engem egy rezidens munkában, hogy részt vegyek a Cadaquészi fotófesztiválon. Entonces yo, cuando llego al pueblo, tenía una pequeña idea, una pequeña intuición de lo que quería hacer, pero en realidad era todo muy abierto y no sabía lo que iba a realizar. Amikor megérkeztem ebbe a kis faluba, volt valami halvány, intuitív elképzelésem arról, hogy mivel fogok dolgozni, de tulajdonképpen nagyon nyitva álltak az ajtók. Voy a contextualizar un poco que Cadaqués es un pueblo en la costa catalana, tan al norte que es casi con la frontera con Francia. Egy kicsit kontextusba helyezem, hol is helyezkedik el Cadaqués. Ez a katalán tengerpartnak egyik legészakibb pontja, már szinte a francia határon van. Es un pueblo extremadamente bello y conocido y turístico, y es muy conocido porque es el lugar donde vivía y trabajaba Salvador Dalí. Ez a hely, ez hihetetlenül szép és méltán híres, nagy turisztikai látványosság, legfőképpen arról közismert, hogy Salvador Dalí ott alkotott. Y a pesar de que es un pueblo conocido como muy bonito, también para mí tiene una naturaleza muy salvaje. Está ligado al Cap de Creus, que es donde los Pirineos desembocan geológicamente en el Mediterráneo. Azon túl, hogy ez egy nagyon szép hely, számomra a vad természetet is jelképezi. A Cap de Creus természeti parkban helyezkedik el, ami tulajdonképpen a Pireneusoknak a geológiai képződménye, ahogy megérkezik a földközi tengerbe. Entonces, cuando yo llegué ahí sin una idea clara de lo que iba a hacer, sí que pensaba que la base del trabajo iba a ser mar y roca, y pensaba en situar algún ser fantástico o mitológico que yo me iba a inventar como una falsa leyenda en este entorno natural. Tehát úgy érkeztem meg, hogy igazából nem volt teljesen tiszta elképzelésem róla, hogy mivel fogok foglalkozni. Feltételeztem, hogy biztos a tenger és a sziklák, a kövek lesznek a főszereplők, és hogy majd kitalálok egy ilyen fantáziabeli mitológiai lényt, ami egy nem létező mitológiából a saját kreálmányomat. Pero cuando empecé a trabajar en el pueblo, conozco a mucha gente. Yo siempre trabajo hablando mucho con las personas y empiezo a aprender que ahí han sucedido historias y cosas concretas que para mí
son igual de fantásticas y no necesitaba crear ningún ser falso mitológico porque todo estaba ahí esperando. De ahogy a faluba elkezdtem megismerni az embereket, mert mindig nagyon szeretek sokat beszélni a helyiekkel, akkor kibontakozott számomra, hogy micsoda történetei vannak ennek a helynek, amelyek épp olyan fantasztikusak, mintha én találtam volna őket ki, úgyhogy nem kellett egy hamis mitológiához fordulnom. Y mi historia favorita, o mi parte favorita de muchas que me llamaban la atención, siempre en relación con el fondo del mar, era que había familias del pueblo que durante décadas se habían ganado la vida buceando en el fondo del mar y traían coral, vivían de la venta de coral de las profundidades marinas. Az egyik kedvenc történetem azokhoz a családokhoz kötődik, akik évtizedeken keresztül abból éltek, a kenyérkeresetük az volt, hogy mélytengeri búvászattal koralokat hoztak fel a tenger fenekéről, és ezeket eladták. Y esto a mí me parecía una gran historia. Me conectaba con novelas de aventuras que yo leía de joven, y en concreto con Jules Verne, y pensaba que era igual de fantástico, igual de bonito que una sirena falsa que yo quería haber puesto inicialmente. Számomra ez olyan kalandos volt, hogy felidézte bennem a gyerekkori élményeimet, amikor kalandregényekkel tömtem a fejemet, a Jules Verne élményeim pontosan rárímeltek arra, amit itt tapasztaltam, úgyhogy igazából nem kellett ilyen hamis szirént kitalálnom, hanem ezeket a családokat vettem alapul. Y aparte de los pescadores de coral, explicar que el pueblo tiene muchas otras historias que para mí son muy especiales. Dos de mis favoritas, por ejemplo, hay un punto concreto del Cap de Creus donde cada ciertos muchos años ha aparecido ballenas muertas, que es como un cementerio de ballenas, sin que nadie sepa por qué van a morir allí. El kell mondjam, hogy rengeteg más történet is megfogott engem. Kettő különösen kedves számomra. Az egyik arról szól, hogy évekkel ezelőtt a Cap de Creus egyik sziklapartján egy valódi bálnatemető alakult ki, bálnattetemeket találtak, nincs rá magyarázat, hogy miért haltak meg és hogy kerültek oda. Y otra de mis favoritas, por ejemplo, hay un lugar también, una cala muy concreta del Cap de Creus, donde las corrientes son especialmente traicioneras y históricamente muchísimos barcos han naufragado allí y están en el fondo del mar, que es una especie como del maelstrom del Cap de Creus. És a másik történet az egy helyi kisöbörről szól, ahol olyan csalóka a tengeráramlat, hogy rengeteg hajó a történelem során csapdába esett és ott hajótörést szenvedett. Entonces a mí todo eso me fascinó muchísimo. Incluso yo vengo de un pueblo de pescadores y vengo de un pueblo marítimo, pero pensaba que la relación que tenían ellos con el fondo del mar era especialmente fuerte. Ez teljesen lenyűgözött engem. Én is halászfaluból érkeztem, és mégis valami más találtam itt, hogy ezek a tengerész családok a tengerfenékkel olyan kapcsolatban vannak, ami engem is meglepett. Y cuando yo estaba realizando el trabajo, comencé a releer las 20.000 leguas de viaje submarino, y la verdad es que Cadaqués y el Cap de Creus no desmerecían y las dos cosas tomaban forma juntas en mi cabeza. Ahogy dolgoztam, újra elővettem Jules Verne Nemo kapitány című regényét, és valójában bennem teljesen összefonódott a képek és az alkotás során a valóság és ez a kalandregény. Y entonces el trabajo al final es esta mirada un poco fantástica hacia el fondo del mar y las profundidades marinas como un cosmos que es muy desconocido para la mayoría de nosotros. Tehát számomra ez az alkotás egy olyan nézőpontot mutat meg, hogy a tengerfenékre egy ilyen fantasztikus módon tekintek rá. Számomra ez egy olyan kozmosz, amit nagyon kevesen ismernek közülünk. Y aunque las principales fuentes son para mí las historias que han pasado en Cadaqués y el libro de Verne, también me he permitido interpretarlo libremente a nivel visual y aprovecho mucho del imaginario colectivo sobre el fondo del mar, con mitos como puede ser el Kraken o muchas cosas que están en el colectivo. Tehát egyrésztről hagyatkoztam a kadakészi konkrét történetekre, másrészt a Verne regényre, de ezen túl is megmaradt az a művészi szabad alkotó terem, amiben hagyatkoztam nagyon sok olyan motívumra, mint például a Kraken, amik a közös tudatalattinkban mindannyiunknak ott van.
Y lo último a comentar importante es que yo hablo de un viaje imaginado hacia el fondo del mar, porque es importante que mi trabajo no tiene una interpretación literal. És végül csak annyit szeretnék megemlíteni, hogy a munkámnak azt a címet is adtam, hogy ez egy képzelt utazás a tenger mélyére, de ennek semmilyen szó szerinti értelmezése vagy fordítása nem elvárható. Yo, por ejemplo, no buceo, mi cámara no puede ir bajo el agua. Cuando hablaba del coral y de estas cosas, parece que necesitas una cámara submarina, pero en realidad es todo como una ensoñación que yo he tenido respecto a esto. Tehát valójában én magam nem búvárkodom, nincsen víz alatti felvételekhez alkalmas kamerám, és mégis a korallokról, ha így elképzeljük, akkor azt feltételeznénk, hogy víz alatti felvételek készültek. Ez sokkal inkább egy ilyen álommunka, egy álomvilág, amit itt kidolgoztam. Entonces yo nunca me mojé más allá de las rodillas y es un último paralelismo con Jules Verne que me parece interesante porque cuando yo leía 20.000 leguas pensaba que él debía ser marino o tener muchísimo conocimiento al respecto por todo lo que plasma en el libro, pero en realidad era también imaginativo desde su casa. Él leía y plasmaba. És ez igazából, ahogy dolgoztam, tért felett soha nem lettem vizes, el kell, hogy mondjam, és ez önmagában is egy párhuzam Jules Vernével, mert amikor a Nemo kapitányt olvastam fiatalkoromban, azt feltételeztem, hogy ennek a szerzője egy valódi tengerész lehet, hiszen olyan ismeretekkel rendelkezik a tengeri életről, és hát kiderült aztán később számomra, hogy ő utána olvasott, és a saját szobájából íróasztal mellől írta meg ezeket a kalandokat. Y nada, muy contento de poder exponerlo en Hungría y en Budapest, y gracias a Javier y al Centro Cervantes por acogerlo, y a Silvia también por haberme invitado a formar parte del festival, que me han emocionado un poco las palabras que ha dicho ella. Úgyhogy ez minden, nagyon boldog vagyok, hogy itt vagytok, hogy én is itt lehetek. Köszönöm szépen Javiernek és a Cervantes Intézetnek a lehetőséget, Szilviának, hogy meghívott ide, és igazából le is érzékenyültem a pár bevezető mondat hallatán, amit rólam szóltál. Y aunque no toque aquí, también le quiero agradecer al Centro Cervantes de Belgrado, que fueron los que apostaron por crear esta exposición y moverla a otros Cervantes de la zona. És talán nem annyira ide tartozik, de mégis meg szeretném köszönni a belgrádi Cervantes Intézetnek, hogy bizalmat helyeztek belém, létrehozták ezt a tárlatot, ami azután ugye vándorkiállítássá vált, és más Cervantes intézetekbe is eljut. Y hasta ahí. Y también volver a agradeceros a vosotros por haber venido hoy. És köszönöm minden érdeklődőnek, hogy itt vagytok most. Én azt szeretném kérdezni, hogy mi a következő munka, amin dolgozik, és az is ilyen történetmeséléssel. Mi pregunta se refiere al siguiente proyecto en el que estás trabajando y que si también se centra en relatar historias. Estoy trabajando en 2 o 3 cosas a la vez. Egyszerre 2-3 dolgon szoktam dolgozni. Pero uno que se parece más al de Cadaqués, porque es un poco más fantástico también. Az egyik, ami a leginkább hasonlít erre a Cadaquészi projektre, mert ez is egy ilyen fantasztikus világ. Es que he sido invitado por un festival de Normandía en Francia. Meghívtak egy normandiai francia fesztiválra. Donde también podías desarrollar una temática abierta y yo he sugerido trabajar sobre los vikingos y el paso escandinavo histórico por ese territorio. És szabadon rám bízták a témaválasztást, azt javasoltam, hogy esetleg a vikingekkel és a skandináv népeknek a normandiai partokon való történelmi jelenlétével foglalkozzunk. Y otra vez es un tema que yo no tengo mucha idea al principio. Ez újfent egy olyan téma, amihez igazából nem sokat konyítok. Y que no es visible, como el fondo del mar, no es directamente representable y la gente de Normandía estaban muy sorprendidos de que yo planteara esa temática y curiosos de cómo lo voy a hacer. Igazából ez nem egy olyan láthatóan, megfogható dolog, mint a tengerfenék vagy a tenger mélysége, és valójában a normandiaiak eléggé meg voltak lepődve, hogy azt én hogyan fogom majd feldolgozni ezt a témát. Y en realidad a mí me parece como el gran tema para hacer en Normandía, el que a mí más me gusta, pero nadie lo había propuesto hasta ahora. ¿El qué? El tema de los vikingos me parece como el principal para mí a hacer allí. Tehát igazából számomra ez a legvonzóbb téma, úgyhogy én ezzel fogok ott foglalkozni. Korábban más nem vetette ezt fel. Én azt szeretném kérdezni, először is gratulálok, hogy kamatoztatta a tehetségét, mert nagyon
szép a kiállítás, és azt szeretném kérdezni, hogy én azért jöttem, mert megláttam ezt a fotót a polippal, az emberi fejen, hogy ez a polip, ez igazi élő, hogy készült ez a fotó. Primero quisiera felicitarle por haber desarrollado su talento, porque es preciosa la obra, la exposición. Y mi pregunta se refiere a la foto de la entrada, porque es la que me invitó a entrar, esa cara cubierta con el pulpo. ¿Cómo se sacó esta foto? ¿Que el pulpo estaba vivo? Bueno, en realidad, ¿cómo te diría? Bueno, primero de todo, muchas gracias por felicitarme. Köszönöm szépen az elismerő szavakat. Cuando yo empiezo a pensar sobre todas estas temáticas y digo que estudio el imaginario colectivo sobre el fondo del mar, Amikor elkezdtem ugye ezen gondolkozni, ez járt a fejembe, hogy a tengerfenék, a tenger mélységét ábrázoljam, és hogy a közös kollektív tudatunkhoz nyúljak. y por ejemplo, tenía muy en mente el mito del Kraken, que a mí me fascina particularmente, un pulpo gigante que marcaba el final del mundo en el mar, en el horizonte. És számomra nagyon fontos ebből a közös képzeletvilágból a Krakennek a figurája, ugye az az óriás polip, aki a horizonton látszik és a világ végét jelzi. ¿Cómo tú puedes fotografiar el Kraken? Es imposible, no puedes fotografiar un pulpo gigante en el mar, entonces simplemente estas ideas están como volando por mi cabeza y acabo encontrando alguna manera de plasmar algo que para mí es mi Kraken. De hogyan lehet egy ilyen gigantikus polipot lencsevégre kapni ott a tenger fölött? Hát ez nem megvalósítható. Ahogy a fejemben száguldanak a gondolatok, és gondolkozom rajta, hogy ezt hogyan tudom megfogni, hát végül ez lett belőle. Y una cosa que para mí es importante, que muchísima gente, que este proyecto para mí es como, bueno, es como una película de fantasía y mucha gente me pregunta cómo he hecho las fotos y yo creo que si explico estas cosas, desmonta parte de la gracia del trabajo. Ugye számomra ez a projekt, ez kicsit olyan, mint egy ilyen sci-fi film, vagy egy fantázia film. Sokan kérdezik, hogy hogyan készültek a fotók, de számomra az, hogyha most elkezdek arról beszélni, úgymond a kulisszatitkokról, hogy milyen technikával jöttek létre a fotók, avval el is veszi a báját, vagy valamit elvesztünk belőle. Pero sí que hay una cosa a lo mejor importante que comentar sobre esa foto y alguien que tiene un pulpo en la cara, es que yo he pasado en Cadaqués muchos meses y mi trabajo se basa siempre en interaccionar muchísimo con la gente y hablar con las personas. Valamit azért mégis talán fontos lehet, hogy elmondjak erről a fotóról, amikor a polip az arcán van az embernek. Nagyon sok hónapot töltöttem ott Cadaquésban, és a munkámnak jelentős része az, hogy beszélgetek az emberekkel, együtt vagyok, interakció van közöttünk. Entonces tú empiezas de cero y es un momento muy seco para ti donde no puedes avanzar, pero cuando estoy acabando tengo una red de amigos muy extendida que me ayudan de muchísimas maneras. Amikor az ember újonnan megérkezik egy helyre, akkor még nagyon száraz az egész közeg, nem lehet kapcsolódni, de mire befejezem az alkotást, addigra már egy egész kapcsolathálón, baráti támogatások vannak körülöttem, és nagyon sok helyről kapom a segítséget. Y entonces, claro, para mí llegar a ponerle un pulpo en la cara a alguien significa que tienes, una, muchísima confianza con esa persona y dos, que tú entiendes que es la persona adecuada para hacer eso. Tehát számomra az, hogy egy embernek az arcára rárakjak egy polipot, az azt feltételezi, hogy van közöttünk egy nagy bizalom, és hogy ismerem annyira, hogy tudom, hogy ő a megfelelő ember arra, hogy ezt lefotózzam. Como esa foto que hay detrás de la mujer en las algas, que era un lago muy lleno de algas, con el agua estancada, donde ninguno de nosotros querríamos bañarnos ahí, ni mucho menos impregnarnos con las algas. Ezt mondhatnám el arról a fotóról is, ahol látszik, hogy éppen jön ki a vízből egy ilyen nagyon állott, poshat vízből az ember, ahova senkinek nem lenne gusztusa belemenni és megfürödni benne, és az algák rátapadnak a testére, hogy ki jön a vízből. Entonces, por ejemplo, yo veía ese espacio y me gustaba muchísimo y lo fotografiaba muchas veces con las algas sin persona, hasta que al cabo de mucho tiempo conocí una persona que entendí que era adecuada para hacer eso y que me iba a decir que sí. Nagyon tetszett nekem ez a hely, és rengeteg fotót készítettem erről az elalgásodott álló poshat vízről, de akkor még nem volt rajta senki. Aztán eljött a pont, hogy megismertem valakit, és tudtam, hogy ő lesz a megfelelő, aki majd bemegy nekem a vízbe. Esto que no sé si lo vemos muy bien. Hát nem tudom, hogy jól látszik, ami itt van. Pues la verdad que es interesante también que el trabajo para mí tiene muchísimas capas
y muchas de ellas no son fotográficas o no son mi fotografía. Y entonces yo mientras trabajaba recojo, por ejemplo, ahí hay un mapa muy antiguo del Cap de Creus con algunos objetos que recojo, que he recogido muchísimos más. Y otra capa que encontré es este vídeo, sí, podéis apagar, será interesante quizá, que pertenece a un equipo de biólogos. Bueno, ok. Ay, perdona, que he hablado muy largo. Tehát amikor dolgozom, nagyon sok rétege van a munkámnak. És tulajdonképpen ami maga a fotózás, az ennek csak egy pici szelete. Nagyon sok minden egyáltalán nem a fotózásról szól, hanem összegyűjtök dolgokat, ahogy a vitrínben látszik, van egy régi térkép a Cap de Creusról, vagy ez a videó, amit egy biológus kutatócsapattól kaptam, és mindjárt elmagyarázom, hogy mit látunk rajta. Y esto es un robot que se sumerge a no sé cuántos 1000 metros de profundidad y comienza a escanear el fondo del mar con estos punteros láser, que es el robot. Itt egy robotnak a felvételét látjuk, ez a robot több ezer méter mélyre lesüllyed a tengerfenékre, és ott lézerfénnyel pásztázza a feneket, a tengerfeneket. Y eso lo hacen para los biólogos y los científicos calcular un poco cómo está la población de gorgonias y otros animales del fondo del mar. El robot lo escanea. Tehát tulajdonképpen arra használják ezt a kutatók, a biológusok, tudósok, hogy a robot beszkenneli a tengerfeneket, és meg tudják állapítani, hogy az ottani élőlények hányan vannak, milyen típusúak, stb. Entonces este vídeo a mí me gustaba por 2 o 3 motivos. Uno, se me ha olvidado, voy a contar el otro. Un motivo que me gusta mucho es que la mayoría de mi trabajo tiene una cierta ligazón con el pasado, con el clasicismo por una parte, porque he hablado de Verne y mis fotos también tienen un punto clásico, ya acabo, ¿eh? Y siempre que hablo de la naturaleza, para mí tiene un componente muy arcaico, ancestral. Tehát számomra több okból is fontos volt ez a videó, amikor a természettel foglalkozom, vagy amikor fotózok, akkor nagyon sokszor jelentősége van nekem a múltnak, a klasszikusnak, itt a Vernére is gondolok, vagy amikor a természethez nyúlok, az nekem sokszor egy ilyen ősi, egy ilyen atavisztikus, vagy egy ilyen régi réteget jelenít meg. Entonces para mí poder tener un vídeo tan moderno, donde hay un robot que ya es mecánico, que hay 2 punteros láser en el fondo del mar, me parecía como una nueva capa histórica, que era la única contemporánea, me parecía bastante genial incluirlo, como una guinda del pastel, digamos. Szóval számomra, amikor ezt a videót megláttam, ugye ez a legmodernebb dolog, egy robot 2 lézer fénycsóvával lepásztázza a tengerfeneket, olyan volt, mint a tortán a megy a tetején, annyira tetszett nekem. Y como yo no buceo, pues también busco herramientas y cosas que me permitan hablar de esto de una manera no directa y literal, como he dicho. Úgyhogy amikor az alkotásaim megszólítanak minket, akkor, ahogy már mondtam, nem közvetlen és nem direkt módon próbálom ezeket használni, ezeket az eszközöket. Entonces yo siempre había querido usar unos fotogramas de esto en mi libro y al editor del libro no le gusta la idea, y es la primera vez que he pensado en ponerlo como vídeo. La verdad nunca lo había pensado y en Belgrado no lo hicimos y bueno, creo que es interesante. De vez en cuando es más bonito porque casi nunca sale nada, pero a veces es muy chulo. Igazából az volt az elképzelésem, hogy ilyen kiragadott képeket a könyvbe is majd belehelyezek. Nagyon nyerte el a kiadómnak a tetszését, de tulajdonképpen az, hogy a videót mozgó felvételként láthatjuk, ezt most használom először, Belgrádban nem volt erre példa. Néha nem látunk túl sok mindent, de egyszer-egyszer felvillan valami nagyon izgalmas. Si les parece bien, podemos continuar hablando informalmente con Joan, mientras tomamos un vino español que nos ha ofrecido nuestros amigos de Ultramarinos Martínez. Ha egyetértenek velem, akkor folytathatjuk a beszélgetést egymás között szabadabban, informálisan, és közben mindenkit az Ultramarinos Martínez jóvoltából meg tudunk vendégelni egy pohár borral.